Megtartotta a hagyományos diáknapját a Tolna megyei szakképzési centrum, Ady Endre Technikum és Kollégium. A nap során a gyerekek kipróbálhatták a 3D nyomtatást, kézműveskedhettek, ijászkodhattak, vagy éppen betekintést nyertek például az elektronika rejtelmeibe. Voltam kézműveskedni, akkor voltam ilyen szabadulószobába, meg társasjátékoztam. Nagyon jó, én biztos, hogy csinálnék ilyet többször, mert jobb kicsit kiszabadulni ebből a tanulásból. Főleg most nekem nagyon sokat kell tanulnom, és nagyon stresszes az egész az év, nagyon sokat készülök, és jó kicsit kikapcsolódni. Mindemellett pedig szakmai bőrzén is részt vehettek a diákok. Itt a duális képzőpartnerekkel ismerkedhettek meg. Barabás Márió villanyszerelőnek tanul, és azt mondja, örül annak, hogy a duális partnernél tud tapasztalatokat szerezni. Ugye új rendszer van, és így az első évben csak a suliban vagyunk, és a második év, tehát a tizedikes évfolyamtól kerülünk ki a duális képzőhelyre. Nekem tetszik, sokkal jobb így, mert úgy értve, hogy többet foglalkozunk a szakmával, a mester által, bár ugye a suli is tart ilyen órákat, az is jó, de így sokkal jobb, hogy többet vagyunk a szakmában konkrétan. Ez az informatikai cég idén februárban csatlakozott a szakképzéshez. Egy szexári cég vagyunk, egy kis informatikai cég. Jelenleg van 3 kollégám, meg ugye most a 11 új kolléga, akik igazából diákok a duális képzésben. Igazából ez egy új kihívás volt számunkra, hogy esetleg mi is tudunk-e igazi szakembereket faragni a diákokból, és eddig egész pozitívak a tapasztalatok. Az állásbőrzén több mint 10 vállalkozás vett részt. Juhász Gábor intézményvezető hozzátette, hogy a szakképzés egyik legfontosabb feladata az, hogy olyan szakembereket képezzen, akik a helyi munkaerőpiac értékes szereplői lehetnek. A mai nap az iskolában egy diáknap. Ez a diáknap ez egy hagyományos rendezvény, bár az elmúlt időszakban nyilván nem volt rá lehetőség, hogy ebben a formában megvalósuljon. Nyilván most kihasználtuk nem csak a jó időt, hanem a viszonylagos vírusmentes időszakot is, és a gyerekek végre egy kicsit úgy vehetik birtokba az iskolát, ami nem a hétköznapokról szól, nem a csengetési rendről, nem a tanórákról, hanem egy kicsit érezzük jól magunkat, és ismerjük meg egymást minél jobban. Dolog zajlik éppen. Nyilván itt a diák önkormányzat az, aki ezt a napot szervezi, de fölmerültek olyan igények és olyan lehetőségek, amik egy kis kiegészítő programot adhatnak a diáknapnak, és ez pedig az az állásbőrze, amit a környező vállalkozások igényeit kielégítve, illetve az iskolában felmerülő igényeket kielégítve próbáltunk életre hívni. Nem új dolog már ez, volt többször is az iskolában állásbőrze, és egy hagyományos rendezvénynek számított, az elmúlt időszakban nyilván ez sem tudott megvalósulni. Ennek a jelentősége az új szakképzési rendszer bevezetésével igencsak megnőtt. Azért is nőtt meg, mert itt már a 9. évfolyam és az, aki 10. már munkavállalóként jelenhet meg a munkaerőpiacon, még ha tanulóként is, de akkor is egy szakképzési munkaszerződéssel ő csatlakozhat vállalkozáshoz, nyilván tanulási és gyakorlási célra egyaránt. Azok a vállalkozások, akik alkalmaznak tanulókat, akik foglalkoztatnak tanulókat, azok már a 9-esek között egy picit most szét is nézhetnek, illetve megismerkedhetnek a 9-es azokkal az elvárásokkal, amik rájuk várnak egy ilyen munkahelyen, egy ilyen leendő munkahelyen. Azért vannak meglepetések, úgy látom, de nem baj, hiszen ez pont erről szól ez a nap, hogy még az évvége előtt, még csak április van majd, de ugye az alapvizsga az június második felében lesz. Addig még egy kicsit lehet szokni ezt a gondolatot, lehet alkalmazkodni és lehet rá készülni. És majd az alapvizsga, amikor ugyanezek a cégek megjönnek, és megnézik, hogy hogyan vizsgáznak azok a tanulók, akik néhány hét múlva az ő leendő munkavállalók lesznek, akkor már egy egészen más attitűddel, egészen más hozzáállással tudnak majd esetleg teljesíteni ezen a vizsgán. Azt gondolom, ez egy nagyon motiváló dolog lehet. A 9-eseken túl pedig az első 10-es technikusi évfolyam ugyanebbe a helyzetbe került. Ez a választási lehetőség nekik is fennáll. Illetve itt vannak az érettségiző tanulóink, a végző szakmás tanulóink, akik ugye több százos nagyságrendben vannak jelen most is, illetve várnak a munkaerőpiaci szereplésnek az elindítására. Tehát ők ugyanezt a célt most megvalósíthatják, megismerkedhetnek egy lehetséges munkahelyen, egy lehetséges munkaadóval, illetve azokkal a követelményekkel, feltételekkel, amik ahhoz szükségesek, hogy ők ebben a szereplői körben, egy munkaerőpiaci szereplői körben sikeresen megfelelhessenek. Azt gondolom, hogy a szakképzés egyik legfontosabb feladata az, hogy olyan embereket bocsásson ki, akik a munkaerőpiacnak, és azt gondolom, főleg helyben nagyon értékes szereplői lehetnek. Nyilván nem mindenki fog helyben munkát vállalni, de a mi elsődleges célunk az, hogy ez így történjen, és pont ezért bevonunk
még kisebb, fiatalabb korosztályokat is, hiszen az általános iskolások is itt vannak, pont a Bogyiszló általános iskolások vannak itt, akik nem csak a digitális közösségalkotó műhely programjaival ismerkednek, mert egy tavaszi program sorozatban az általános iskolák megjelennek az iskolában ezen körülmények között is, hanem ebből a 8-as osztályból, akik itt vannak, az osztály 70% ide fog jönni. Egy kicsit ismerkednek is leendő iskolájukkal, úgy láttam, hogy elég jobbá tudtak illeszkedni, úgyhogy épp most készülnek a hazautazásra. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy olyan esemény, ami mindenkinek pozitívan sülhet el, és mi azon voltunk, és azon dolgoztunk nagyon sokat a diákönkormányzat, illetve az iskola vezetés is, hogy a vállalkozások eljöjjenek. Nagyon nem kellett őket biztatni, megmondom őszintén, mert több mint 10 vállalkozás van jelen. Itt gyakorlatilag a villamos ipar, a közlekedés, a honvédelem, a rendészet, a büntetés végrehajtás, a gépészet, mindenki képviselteti magát, aki az iskolának ezt a rengeteg szakmáját, amit mi képzünk, le tudja fedni, mint munkaerőpiaci szereplő. Úgyhogy azt gondolom, hogy a rendezvényt ilyen értelme mindenképpen sikeresnek kell mondanunk. Az érdeklődés is nagy, és talán ezért jó az adi, mert vannak motivált gyerekek, és azt gondolom, a munkavállalók őket keresik.